Rádió 101.3 a város ritmusa. Szerda van, még mindig, de már 9 óra 10, most már tényleg itt van a hétvége, remek időjárással, és persze valószínű agresszív mentességgel. A ma reggel itt a város kedvenc rádióban picikét agresszívre sikeredett, de most már vendégünket is kifaggatjuk ravaszul, mert volt már először kísérletek kapcsán, hogy mit kell tenni, hogyha agresszív. Voltak azt mondani, hogy szégyen a futás, de hasznos. Igen, meneküljünk. Voltak azt, hogy meg kell állni. A másik azt mondja, hogy tűrni kell. Hát hadd harapja a szegényke. Sőt, mehet a selfie a Facebookra, ilyen is. Na jó, de először nézzük, hogy kivel és miért találkozunk ma. Kapaló Éva a vendégünk, aki segítő kutya kiképző, és a Dr. Mancsok állatasszisztált terápiás alapítványtól látogatott el hozzánk Zolyával és Szonyával. Jó reggelt nektek! Jó reggelt, szia! Sziasztok, illetve hát köszöntjük a rádió hallgatókat is, nem csak én, hanem a négylábúak is. Na, tessék figyelni, így köszön egy kutya, egy nem agresszív kutya. Köszönöm. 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 Te is köszönj. Jaj, de tündérek. Itt és a két kutya, és mind a kettő köszönt. Egy border collie és egy angol szettere. Mi is köszönjük, mert kapunk mi is akkor kaját. Jó, ezt a juti falatot? Szia, én már kóstoltam. Szia. Muslim van, szeretnétek? Azért mondom, Jó helyre járt. még növel kis kaja, italom falatka. Ez jó vendég lesz az Éva. Na nézzük csak, mi történt a házatok táján a hétvégén. Ha minden igaz, akkor egy terápiás vizsgán vagytok túl, amely kutyusoknak szólt. Mit akart ez a vizsga? Pontosan ugye a terápiás kutyáknak ahhoz, hogy terápiás kutyává váljanak, fontos, hogy egy 2 lépcsős vizsgát kell teljesíteniük, és ennek az első részén, a résztvizsgáján vagyunk túl a hétvégén. Ez egy temperamentum vizsgálat volt a hétvége során, ahol a kutyust, és nem csak a kutyust, hanem a felvezetőjét is tesztelik, ilyen szélsőséges körülmények között, amelyek egy terápiás foglalkozás alkalmán is szembesül vele a felvezető, illetve kutyája, és azt vizsgálják, hogy hogyan reagálnak ezekre a szituációkra a kutyák, illetve a felvezetője hogyan tudja kontroll alatt tartani a kutyáját. Ebben akkor benne van az, hogy próbálják agresszívvé tenni a felvezetőben a kutyát, de nem szabad nektek ilyen. Pontosan, tehát hogy sőt, ez az egyik legfontosabb része a vizsgának, hiszen ez 2 feladat is irányul erre, ahol buktathatnak is a vizsgán, hogyha ezen a kutyus sajnos nem megfelelt minősítést kap, akkor bizony neki nem sikerült aznap a vizsgája. Megmutatni ilyen szép kutyát, felrugom a vizsgáztatót mindjárt, csak hogy maradjunk ez még az Szeretjük a vizsgáztatókat. Na de most várjál, terápiás kutya, én őszinte leszek, én sok mindenről hallottam már ugye delfinekről, vizekkel úszkál, lóterápia. Nekem ez egy kicsikét ismerten terület. Hogyan lehet terápiás munkát végezni egy kutyussal? Mesélj már erről. Tehát a terápiás kutya az milyen szituációkban és hogyan működik? Ugye nagyon fontos, hogy ez a 60-as évek elején egy Boris Levinson nevezetű pszichoterapeuta volt, aki a kutyusát, egy Golden Retrievert bevitt a saját foglalkozására, és ott volt egy szorongó kisfiú, aki eddig a külvilággal nem teremtett kapcsolatot, és így jött rá, hogy a kutyájának hatására ez a kisfiú elkezdett nyitni a világ felé, és ennek hatására kezdett el kutakodni jobban, és ő nevéhez fűződik ez a pet therapy, vagyis az állatasszisztált terápia. 2 kérdésem is lenne, az egyik, hogy a border collie, az angol setter és ez a retriever elhangzott, de bármelyik fajta kutya alkalmas terápiás kutyának, vagy csak bizonyos fajtákból választatok? Hát azt szoktam mondani, hogy vannak típusos fajták, akiket preferálunk egy ilyen segítőkutya címre, de általában mindig azt mondom, hogy egyedet nézünk. Tehát, hogy az adott fajtán akár az lehet keverék is, idősebb is, csak olyan temperamentummal kell és olyan készségekkel kell rendelkezni, amelyek alkalmassá teszik arra, hogy ő terápiás kutya legyen. A másik, igen? Kérdezzél, csak nyugodtan. Például 1-2 dolgot, ami... Kérdezzél. Hogy az agressziót nem tudjuk leplezni. Odaadjam a kutyust egy kicsit simogatni. Ezzel kapcsolatban fogok kérdezni, de ezt akkor esünk túl ezen. 1-2 terápiát arra vagyok kíváncsi, hogy miben tudnak segíteni ezek a kutyák. Ugye nagyon fontos, hogy bizonyított tény, hogy a kutyák szorongást is oldanak, stresszt oldanak, csökkentik a vérnyomást. Egyébként 3 állatasszisztált terápia és foglalkozás létezik. Van a fejlesztő foglalkozás, van a látogató terápia, illetve van az állatasszisztált oktatás. Tehát, hogy 3 területen tudjuk a kutyákat alkalmazni, tehát nem csak sérülteknél, illetve fogyatékosoknál tudjuk, hanem épp gyerekeknél, illetve
illetve felnőtteknél, időseknél is tudjuk alkalmazni a kutyákkal végzett foglalkozásokat. Én azt akartam kérdezni, ugye, hogy az nyilvánvaló, hogy említetted is, hogy bezárkózó, tehát a terápia során, tehát aki nem nyit, tehát behúzza egy közösségbe, kinyitja az embert, a kutyus, mint terapeuta. Fordítva is igaz? Most itt azt mondod, hogy ha én agresszív vagyok, akkor lehet simogatni. Tehát az is működik, hogy vannak kimondottan agresszív egyedek, mármint hogy emberek, felnőttek, akár gyerekek is. Hát találkozom kérnél, állatkínzó gyerekek, tele van mindig a hírek ilyenekkel. Sajnos, igen. Hogy borzasztó dolgokat művelnek. Most legutóbb nem sorolom, a gólyától kezdve, hogy miket csinál. Tehát, hogy vannak ilyen gyerekek, és akkor azt mondja, hogy bíró vagy bárki, egy szakember, na, kutyaterápia. Náluk is működtet? Helyesbitek, kutyás terápia. Kutyás terápia. Mást jelent a kutyaterápia. Jó, pontosan. Igaz. Igen. Ezt szeretem mindig kihangsúlyozni, mert olyankor az állatot szokták terápiálni. Igen. Tehát igen, nagyon jó egy ilyen foglalkozáson, hiszen szorongást, rohamokat lehet ezzel kezelni. De nem úgy, hogy kiéli magát a kutyádon. Persze, hogy nem. Hanem olyan helyzeteket generálunk, és olyan, ugye nagyon fontos, hogy általában mi teamben dolgozunk. A team áll egy kutyából, a felvezetőjéből és az adott szakemberből, aki ismeri a célcsoportot, vagy az alanyt, hogy milyen területen kell ahhoz fejleszteni, hogy nyilván elérjük a vágyott célt, hogy megváltozzon, vagy valamit tudjunk ezáltal fejleszteni. Ez lehet érdekes, hogy tényleg van egy agresszív fiatal, vagy felnőtt, és akkor ott a szakember segítségével olyan helyzetbe hozni, hogy egyszer csak letompul, ugye? Vagy elkezd együttműködni. Igen. Tehát igen, az együttműködés ez a legjobb szó rá, hogy ugye a kutya önzetlenül működik együtt velünk, nem néz semmiféle külsőséget, illetve egyéb dolgokat, hanem a kutya csak önzetlenül dolgozik. És ez, ami a kulcs szó szerintem, hogy önzetlenül működik együtt velünk. Tehát, hogyha neki például, és a gyerekeknél is nagyon jó ez például, hogyha a gyereknek nincsen sikerélménye, de a kutya is tud hibázni, és ezt látja rajta, akkor őnek is megnő az önbizalma ezáltal. De jó. Neked külön jó lehet, vagy ha van párod, már pedig biztos van, akkor milyen jó, hazaviszi a kutyát, lehet kezelni a gyereket. Megkérdezzük a párját egyszer. De most komolyan fordítva, hány kutyátok van, és mennyire vagytok leterhelve? Tehát mennyire ismert ez a történet, mennyire használtok, illetve az is érdekelne, hogy milyen helyszíneket elhangzott egy szó, ez a pszichodráma, ugye azt mondtad, hogy vagy... Pszichoterapeuta, igen. De hogy dráma foglalkozáson volt? Nem, hanem ez egy pszichológus volt, ugye. Tehát akkor jó, maradjunk ennél a résznél. Tehát, hogy milyen típusú eseményeken tudtok így részt venni, vagy szoktatok részt venni. Tényleg elmentek, van olyan pszichológus, aki megkeres ideket, hogy na, foglalkozásom lesz, gyertek már a kutyával, mert szükség lenne rátok. Igen, tehát az alapítvány elég sok helyen dolgozik jelen pillanatban, ugye maga Eger, Gödöllő, Budapest, illetve Veszprém és ezek vonzás körzetében dolgozunk. Jelenleg 12 kutyánk van, és több tanuló kutyust készítünk fel erre a terápiás vizsgára, hogy később ők is beállhassanak a segítők sorába. Mi itt jelen pillanatban Egerben a hospice osztályon dolgozunk, ugye ott egy látogató terápiát folytatunk, illetve több óvodás csoportunk is volt, például a Mlinkóba is járunk a hallássérült gyerekekhez, és velük is kimondottan fejlesztő foglalkozásokat végzünk, de hát a szívemhez, mivel itt kezdtem, és nekem talán a hospice áll legjobban, és hogy hát az egy millió, tehát, hogy amit ott átadnak a betegek, és mi is átadunk nekik, szerintem az nagyon-nagyon jó és hasznos. Lehet, hogy buta kérdés lesz az utolsó, de ez is érdekelne, mert én nem tudom, hogy az ilyen tevékenységen kívül, hogy szakemberek titeket hívhatnak, egy egyszerű mezejénben, most egy rádiógerek hallgató felhív bennünket. Hű, ez nagyon jó, érdekel. Megjelentek a kutyavezető és hogy mondjam, terápiás kutya, ez így jó az a kifejezés. Igen. Tehát, hogy elmentek bárki, mindenképpen egy szakember által történő felkérés kell, és bizonyos keretek közé tudjátok ezt elhelyezni. Hát ezt úgy nem leginkább megfogalmazni, hogy ugye mindig van valami fejlesztési cél. És ahhoz, hogy én tudjam, hogy hogyan
meg mit fejlesztünk, mert én ugye nem vagyok tehát nem vagyok gyógypedagógus, vagy pszichológus, tehát hogy kell ahhoz, hogy egy iránymutatás úgymond, hogy megmondják, hogy mit szeretnénk fejleszteni, és mi közösen a szakemberrel együttműködve alakítjuk ki ezeket a feladatokat, és ennek kapcsán tudjuk a terápiás alanyt vagy csoportot segíteni. De kár pedig a Gábor agresszivitásáról, szóltam volna, gyertek már gyakrabban így a kutyussal, és akkor megoldjuk ezt. Van-e még kérdésed, Gábor? Hány hónapos kortól lehet egy kutyust így elkezdeni nevelni? Sosem a hónapos kor számít, inkább azt szoktam mondani, hogyha alkalmas rá a kutya, ezt később is el lehet kezdeni. Az én első kutyusom 6 éves volt, amikor belecsöppentünk ebbe a terápiába, és ő alkalmasnak bizonyult akkor rá. Közel 10 hónap volt, mire felkészültünk, hiszen nagyon fontos felkészítési folyamat előzi meg ezt a terápiás vizsgát. Szóval lehet kimondottan kölyök kutyát is elkezdeni terápiás kutyának képezni. Ilyenkor szoktam tanácsolni, ugyanis mi szoktunk kölyök tesztet is végezni. Ilyenkor 5 naposan, illetve 6 hetesen nézzük meg az almot, és ebből a 2 teszt értékekből állapítjuk meg, hogy melyik kiskutya lehet legalkalmasabb erre a feladatra. Félelmetes. Látszik egyébként, már rég lejárt minden idő, csak hogy érdekel bennünket a téma, hogy még egy utolsó kérdés. Fordítva, a kutya agresszív. Ugye itt most agresszív kisállatokról sokat beszélgettünk ma reggel, hallgatók is tele voltak élménnyel, nem csak kutyákkal, de most maradjunk a kutyánál. Akkor mi a megoldás? Mert nagyon csóváltad a fejed, amikor elmondtuk a verziókat. Tehát van egy agresszív kutya, nem egy ilyen szép terápiás kutya, hanem kimondottan a mocsok agresszív. De most nem úgy, hogy az utcán persze védje területet, de mondjuk otthon, mint gazda, el is agresszív. Egyszerűen képes rámorogni a gazdára, volt egy ilyen volt kommentben érkezett. Nem mer hozzányúlni a gazdi. Igen, mert hogy olyan, akkor mi van? Mit kell csinálni? Hát hívjuk egy terápiás kutyát, és szakember segítségét kérném mindenféleképpen, hiszen ez durván el is tud fajulni, tehát hogyha már a gazdára is morog a kutya, az már egy valamit mutat nekünk. Tehát ilyenkor már mindenféleképpen szakember segítségét kell kérni, aki bizony tud abban segíteni, hogy ezt a fajta, többféle agresszió létezik, lehet félelmi agresszió is, nem tudjuk pontosan, hogy miről van szó, de ő segít abban, hogy ezt kineveljük a kutyusból. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy vendégeink voltatok, reméljük, hogy még találkozunk majd, és akkor sok sikert nektek a továbbiakban is. Kapaló Éva, Zoya és Szonya, köszönjük, hogy itt voltatok. Viszont hallásra, viszont látásra, és most a kutyák. Kutyusok? Hát mi tudunk ugatni, de most ők tudnak-e elköszönni? Nézd, odaadja az összes virslit. Figyelj, köszönjük, hangosat. Hangosat. Hangosat, hogy hallják. Hát ez nem volt az. Még egyet. Adj ez, még egyet. Jó van. Sziasztok!